Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit. Ma egy autó lesz a műsorban, ez viszont egy nagyon különleges és nagyon izgalmas autó. Nekem az a meglepő, hogy magyar rendszám van rajta, ez pedig nem más, mint egy 306-os Maxi Kitkárnak álcázott valami, amit majd a fiúk pontosan bemutatnak, aztán pedig természetesen itt a kapucson meg is fogjuk hajtani, miközben Józsi bácsi a háttérben majdnem biztos, hogy elejtette valamiért, lehet, hogy az 5 kilós kalapácsot és akkorát csörrend. Már is kezdünk! Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. János, hozzád fordulok. Nekem ez nagyon tetszik, sőt van olyan ismerősöm, sőt közös ismerősünk is, akinek volt ilyen versenyautóban, ugye Bútor úr, csak már eladta, de külföldi barátomnak van olyan kerekesszékesnek, akinek ez van szekiváltóval átalakítva Franciaországban, és nem megy annyira szarul vele, rém kellemetlen. Mindig is egy nagy vágyam volt egy ilyen, de azért mutasd be, hogy ez közelebb van az utcai autóhoz, csak marha jól néz ki, igaz? Igen. Ugye ebben az a különlegesség, amikor jelentkezett a srác, mint kiderült, ugye a Krisztiánnak, Kertész Krisztiánnak navigátora, ugye te egy régebb óta ismered. Szóval, hogy ez rendesen papíros, rendes, hivatalos, átalakított minden, úgyhogy széles teszi meg mindent. Tehát ugye ebben mindent meg lett csinálva, úgyhogy hivatalosan végigment. Ugye nagyon sokáig építették, és utána, ha jól emlékszem, azt, hogy 8 évig át lett akarva valahol, és akkor ő már többször megvette, meg eladta, és akkor a végén most megvette, és ugye akkor vette meg, amikor egyszer a Bútor Robi mellett sikerült ülnie a versenyautóba, és utána neki kell egy ilyen. Akkor Robert megfertőzte őt is. Igen. De hát ugye olyan, amit ugye utcai autónak meg lehet mégis tartani. Egy 2 liter szívó, 165 ló körül van, azt mondja. A motorhoz nagyon nem nyúltak, a váltó is széria benne, ugye ezekben még nem volt sper, viszont ugye hát széles nyomtáv, a 406 kupénak a 4 dobas csúcsféknyerge van elől, és ugye hát megnézed belül is ilyen parádés állapotban van, ugye felkerült rá a tetőszány is, tehát hogy egy csomó mindent megkapott, amiből azt hinnéd, hogy ez egy Evo, de valójában egy utcai autó. Azért ilyen utcai Maxi Kitkár, ez egy nagyon különleges lény. Mit vársz, Csabi? Látjuk az adatokból, meg a... Laufen. Márkájú egyébként Z-Fit. Ez az a Speedline felni, ami a rendes versenyautónak a sajátja. Én arra számítok, hogy itt az elején megnyomjuk a gázpedált, és akkor olyan sokat nem kell elengedni, igen, mert a teljesítmény valószínűleg nem egy túl acélos, ez a 165 lóerő, viszont hogyha tényleg a futóműve is jó be van állítva, és akkor ezzel a szélességgel, de mindenhol el kéne, hogy forduljon kb., hogyha jó a tapadás, hát majd meglátjuk. Az a nagyon furcsa, ugye, hogy a versenyautóban ilyen brutális per volt. Tehát igen, az igazi kartépkedő volt. Hát jó, de az erősebb is volt. Meg nincs, tehát hogy azért hiába valószínűleg nem olyan vezetni. Ettől függetlenül nagyon kíváncsi leszek, hogy a széles nyomtáv miatt majd mit mondtok azért a futóművére. Igen, meg ugye ebben a korszakban ennek egyébként a szériának is zseniális hátsó futómű volt. Én ezeket még vezettem annó, apukámnak talán meséltem, hogy volt Peugeot szervize, és annó vezegettem ilyeneket még, amikor ezek újak voltak, nem magott. És iszonyat jól fordultak a keskeny kivitelben is. Tehát nem véletlen volt csomó rally verzió is belőle, hányan ralliztak 306-tal. Hát ugye NS-ként is homológ volt a kocsi, és nagyon jól mentek vele, igen. Hát ugye az is ugye 165 ló volt alapba, és akkor azt még reszelgették ide-oda, de például nekünk, amikor meg a Peugeot szerviz volt, hogy nekem volt 205 GT-m, de nagyon sok 405 Mi-16-ba is ültem, azok is zseniális volt. Hát például kíváncsi leszek a néhány héttel ezelőtti Clio Sporthoz képest mit fog tudni, mert teljesítményben kb. Ott van, igen. Azon semi-slick volt, de hát mondjuk nem egy olyan acélosan tapadó, ez viszont széles, hogy ahhoz képest, hogy hol lesz. Majd. Igen, én arra számítok egyébként a műsor végére, hogy a szitpantós az kész lesz. Ez egy nagyon fontos része lesz szerintem a műsornak. Játszátok le és nyomjuk. Ez a legfontosabb. Megyek én.
Ezen a héten egy egészen extra különlegesség jár nálunk, amely kinézetében egy Peugeot 306 Maxi Kit-Car mása, de valójában egy utcán is legálisan használható 306 S16. Ha csak a kinézetét nézzük, akkor tényleg nagyon hasonlít a Gilles Panizzi által terelt klasszikusra, vagy éppen ilyenje volt Bútor Robinak is a Citroën VRC előtt itthon. Sőt, Sebastian Loeb mind a mai napig lelkesen versenyez egy ilyen Kit-Carral, amelyből az Evo 3-as verzió legutolsóbb darabjai már hivatalosan is 310 lóerő körüli teljesítményt tudtak a 2 literes szívómotorból, és 7 fokozatú szekvenciális váltó járt hozzájuk. A nálunk tesztelt autó azonban nem versenyautó, csak egy ahhoz nagyon hasonló replika. A versenyautókhoz hasonlóan elsőkerekes 306 S16 az alapja, amelynek a 2 literes 16 szelepes szívómotorja 167 lóerőre volt képes. 6 fokozatú manuális váltó van benne, azonban sajnos szériában nincsen benne önzáró diffi. Ebbe az autóba bekerült a 406 Coupé 4 dugattyús Brembo fékje, valamint a motorra felkerült egy homológ ásleömlő. Sinterkuplung is van benne, illetve megkapta az eredeti Speedline versenyfelniket. És az egészben a legszebb az, hogy mindez rendesen dokumentálva lett, így talán az egyetlen hivatalosan is széles kasznival elérhető 306-os Európában. Természetesen ezek az autók még nagyon könnyűek voltak, az 1140 kg-os tömeg és a széles nyomtáv reméljük jó kanyarsebességhez segíti ezt a gyönyörű autót. Úgyhogy rendszámos, hogy mégis tréleren hozta. Hát gondolom, hogy nem menj ebben le nagyon a kilométer. Egyébként ugye a Csabi pont ehhez a Cliohoz akarta hasonlítani, ami 51.6-ot tudott, és az 57 az hasonló, mert ugye azt hiszem talán 58-at tudott gyorsulni, ha jól emlékszem a nap elején. Úgyhogy tényleg az lehet egy target. Egyébként lássuk, hogy nagyon sok mindenhez nem tudjuk hasonlítani. Nem. Mert ilyen szokás szerint szoktam mondani, ilyen állat pedig nincs. Igen. De gyönyörű. Hát elképesztően jól néz ki. Meg ez azért a mi korosztályunknak, meg a mi szívünknek egy kegyetlen menő dolog. Meg annó ez a motor is szériaformában is tök jó volt. Emelgeti a hátulja. Bizony. Itt látszik ugye, hogy differálna le. Épp a határon van, hogy... 91. Figyelj, rohadt jól néz ki. Egyébként, ha most tudnánk az élményhez társítani a szagot is, az... Igen, akkor nem néznétek a műsort. Igen. És jól áll neki ez a szín. Aha. Nekem nagyon tetszik. Én ráalkuszom. És tegyetek bele automata váltót. Igen. Azt a szentség. Az első kör ideje 52,033. Közel van, 4 tized. Idő 1 perc 37,965. Ide rókázhatom? De jó. Te, azért... Tehát béreljük a pályát, ez nincs a szolgáltatásban, nem? Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal Az Xperiontól. Gyere, mert itt sokkal jobb az illat. Ugye? Ez ma egy remek nap. nehezen viselhető. Azt a mindent. Remélem ezért ma nem kell fizetni. 52.0 illatért nem. Fújja ránk a szemetet a szél. 52.033, ami az általad beállított
mai forgatáson sok héttel ezelőtt lévő Cliónál 4/10-del lassabb, Aha. de összességében iszonyat jól nézett ki, meg a hangja is jó volt, olyan tényleg a régmúltunkat idézi, de nekem nagyon tetszett. Milyen volt menet közben? Én nem mertem bele olyan nagyon nyomni, megmondom őszintén, ugye a kanyarokba kicsit olyan a féltengely felől olyan fura hangok jönnek néha, és hát inkább csak úgy végiggurultam mindenhol, olyan érzésem volt, úgyhogy azért még volt benne egy pici. Egyébként összességében tényleg stabil, tehát nagyon jól elfordult, tehát kb. Az stimmel, amiről beszéltünk, hogy amennyivel odaér, annyival valószínűleg is fog fordulni. Egy picit néha kell lassítani, de nem nagyon. Úgyhogy egyébként tök jó stabil, csak mondom, féltem tőle, hogy itt a féltengelyen ne legyen valami gubanc, úgyhogy inkább csak ilyen óvatosan János, menjen. Bántam vele. Ilyen... Rajtnál is csak úgy inkább ilyen gurulósra úgy elindultam, nem nagyon akartam tépni. Vannak a környékén egyébként elsőkerekes autókból egész olyanok, amihez lehet hasonlítani. Például az Astrával HOPC Racecamp Edition az 1/10-del gyorsabb nála, Saxo VTS szintén fél tizeddel gyorsabb nála. Úristen, de rég mentünk azokkal. Ugye? De van mögötte például 208 GTI, ami meg 2/10-del lassabb, és még ilyen Astra Sportwagon 1.6 diesel biturbo, az is lassabb egy picit, Ibiza Cupra R 3/10-del lassabb, tehát hogy egyáltalán nem rossz. Az nem rossz. Valószínűleg a széles futómű azért az nagyon sokat segít rajta. Igen. Azt hiszem, hogy nagyon jókat tudták kanyarodni, tehát nagyon, ott azért nem vesztették sokat. Nem. Meg hát azt is áruljuk el, hogy azért széria gumi van rajta utcai. Tehát teljesen, hát azt beszéltük az elején. Nincs megtuningolva a gumi. Világhírű Laufen. Ja. Megnézem azért a két kört is. Gurul. Ó, és befejeződött a szippantás. Ez az. És akkor most itt meg kéne locsolni vele itt a környéket. A környéket, igen. És az Euro 5-ös, 6-os, 7-es IFA-val arrébb állnak. Például a korábban említett Ibiza Cupra R, az 2 körön már kap tőle 6/10-et. Tényleg? De például a Volt Talismanom is kap 5/10-et tőle, pedig azért egy 225 lóerős turbós benzin volt, ugye? Igen, az egyenesben nem megy nagyot, de tök jó fordul. Meg könnyű az autó nagyon. Igen. Azért az megmenti. És a Clio Sport 2 körön már csak 2/10-del gyorsabb, tehát 1 körön jobban meg tudja verni, mint 2 körön. Ami hát valószínűleg ugye az rajt. Az átmeneti sebességetek valószínűleg hozott vissza. Lehet, azért mert gondolom a széles futóműnek köszönhetően jobban nyugodtan mentek bármennyivel lehet menni. Azért mondom, hogy egy kicsit agresszívabb stílussal az simán meg tud lenni. Ha megnézzük a öreg izét, Csokoládé Jánost és az agresszivitását, marha jól áll ez a szín is neki. Egyébként igen. Jani bátyja. Megnézzük, hogy előjönnek-e a régi szervizes emlékei. De előszoktak, tudod? Igen. Ilyenkor ugye az ilyen régi dolgokra emlékszik. Egy 205 GT-vel egyszerre állt a szervizbe, és ezek jönnek belőle. 56, neked 57 volt, és ugye azt pont emlékeztem vissza, hogy azt hiszem 58-at gyorsult a Clio a nap elején, tehát hogy tényleg ahhoz lehet kb. Hasonlítani. Megszűnt a büdösség, meg a plusz hang is, de jó. Azon rögök, hogy mondjuk egy Mazdánál azt nézegettük ugye a CX-80-nál, hogy mennyire pattog a igen. Itt ilyen kérdés nincs. Semmi. Tehát beton keményen. Örület egyébként, hogy ilyen autók vannak. Igen. 84. Igen, 84. Tiltanájukból. De hogy ilyen autó hogy létezhet? Ilyen autó van, létezik, igen. És hogy ezt valaki otthon takargatja és ápolgatja. Igen, nagyon durva. És akkor ilyen vasárnap beül és elgurul vele egyet autózni. Hát meg gondolom, hogy ide is tréleren hozták, gondolom, hogy kiállításokra lehet elvinni, meg ilyen találkozókra esetleg, igen, mert gondolom azért az embereknek, hogy ilyet láthatnak élőben, azért ez hatalmas dolog. Hát igen, de ugye ez nem versenyautó, ez utcai autó. Igen. De ettől még azért jól néz ki. Igen, azért a közelében lenni, azért a versenyzős éned jön elő, nem az utcai éned. Alattad egyébként jobb kanyartásokat értél el, mert jobban emelgette a kerekét hátul. Igen? Szerintem.
Én azt érzem, hogy egy picit talán tisztább köröd volt, de mindjárt kiderül. Mennyi volt ez? 39 és 52-0 volt a tiéd. Hát, meglátjuk. Vagy nem. Az első kör ideje 53,151. Egy másodperc. Az összidő 1 perc 40,500. És 2,5. Tehát konstansan vesztett. Hát egy meg 1,1, meg ilyenek, igen. Hát ez érdekes, mert mondtam, hogy tényleg nem durvultam vele. Mindegy, az 52-0 az nekem alapvetően egy... Akkor lehet, hogy bent elfogták, elragadták az érzelmek, és... Lehet, hogy ilyen könnyeket fogunk látni tőle, vagy? Igen, a korábbi emlékek előtörtek. 1 másodperc fölött kaptál az első körön, és 2,5 lett a különbség a két körön. Mi volt az esemény? Hát én is nem akartam bántani, mert egy kicsit kotyog benne valami, meg tényleg a féltengelynek is hangja van, tehát hogy úgy minden téren azt éreztem, hogy nem akarom én tönkretenni szegénykémet. Tényleg az van, hogy amennyivel a DSKB be is lehetne fordulni kell, mert hogy félelmetes, hogy betapad. Ez a széles úton minden köszönhető. Igen, csak ugye, hogy szerintem most úgy meg sem melegszik rendesen az eleje, és így meg a hátulja azt gondolom, hogy egyszer csak elúszna. Úgyhogy érdekes ilyen dinamikája van a körnek, mert ugye egyenesben nem annyira megy, tehát tényleg ahhoz meg aránytalanul volt. Tehát, hogy ezt mutatja egyébként a telemetria, mert Csabi már nálam van. A két max sebesség 102 meg 106, azt nem nevezném soknak, és a max gyorsulás az igen, az 0,40 meg 0,50. Fékezés az látszik, hogy nincs, mert 0,63, 0,61, és a kanyar erők pedig 1,17, 1,14, és az látszik, hogy az arányaiban a többi de a többi értékhez képest az azért igen. Közelít az élethez, és még egy fokkal kevesebb van, mint eddig, most már csak 13. Napvégére elfogyunk. Napvégére ezt a 13-at is elhagyjuk, úgyhogy közben megjött János és akkor gyorsan arra is azért ránézek. Igen, 98 és 101, tehát egyenesbe is azért kapsz, 1,12 és 1,10 a kanyar, a többi értéked az hasonló, tehát megint az egyenes tempó az egy picit talán kevesebb. Minden esetre azért, hogy ilyenek létezhetnek, ez már maga egy óriási öröm. Tényleg gyönyörű, belül is gyönyörű, csak ez is furcsa, hogy annyira nagy oldalirányú tapadás, hogy ez az annó sportülés, ebben úgy csúszkálsz, mint a izét. Igen, széles. Ahhoz a tapadáshoz egy sokkal jobb ülés kéne, csak akkor meg ugye meggyalázod úgymond az autót, mert ez így utcai, tehát hogy gyakorlatilag ez egy nagyon hobbi autó, tényleg jó érzés vele menni, meg szép a hangja, de tényleg, tehát hogy szerintem nem szabad ezt most még komolyabbra megépíteni, mert akkor meg mindent kidobálunk belőle. Minden esetre szerintem az 52-0-ás köröd az egy tök jó eredmény volt. Ezek voltunk mára, de jövő héten is természetesen jövünk, akkor is tartsatok majd velünk, addig is Insta, Facebook, YouTube, jövő héten pedig újra Lap Timing. Sziasztok! A következő adásban egy visszatérő vendégünk lesz, igaz, volt már M3 Touring a műsorban, akkor még viszont nem a faceliftes modell, ami egy picivel többet tud, egy picivel másabb, ezt fogják ma meghajtani nektek a fiúk, tartsatok mindenképpen a Lap Timinggal. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.